Na, sziasztok gyerekek! Szeretném nektek elmagyarázni, hogy milyen reklámot szerettem volna. Ugye van ez a családok éve, karácsony, és akkor ezt megcsináltam a patuskával. És el akarom magyarázni nektek, hogy én milyen részletre mit szerettem volna betenni, csak hát nem tudok szerkeszteni, na akkor elindítom. Na, ez az első rész, és ez arról szól, hogy a patuska most gondolkozik, hogy mit kéne kapni a karácsonyra, és ő tejet kér, és nagyon remélő, hogy tejet kap. Na és akkor itt már meghallja, hogy viszik be örömmel az ajándékokat, de ugye ez még nem az igazi ajándék lesz, itt csak majd átverik a patuskát, szóval itt is így megörül egy kicsit. Ez még nem az igazi csengő. Megismerem én az igazi csengőt. Ez még kamu lesz. Édesanyámnak segítették. És akkor most sorolják, hogy miért kapja az ajándékot, mert segített, meg ilyenek. Hát kap be, hogyha nem az igazi ajándékot hoztad. Ezt én kapom? Ez nem az igazi ajándék. Itt az igazi csengő, meghatódott. Igaz, meghatódott. Most már ez az igazi tej. Hoppá. És megitta. És ilyenkor a száján kéne lenni a tejnek, hogy igen, megitta. És a gyermek ajándék. Életre szóló kaland.